De térjünk csak vissza a jubileum alkalmából megrendezett gálaestre. Ahogy azt Lőrinc évi műsorvezető kiemelte, a muravidéki magyar közösség az évek alatt számos tehetséget, egyént és csoportot karolt fel és támogatott. A pedagógusok sok kis lélekben fedezték fel a tehetséget, és sokakba oltották be a nemzet iránti szeretetet. Ők azok, akik a múltban már számtalanszor, és a gálaesten is őszinte szívvel és lelkesedéssel léptek a közönség elé. A gála műsorban, melyet Stampach Mihály rendezett, kisfilmek szóltak a muravidéki magyar érdekközösség múltjáról, a közösség jelenéről és jövőjéről, a színpadon pedig a muravidéki népdalkörög, Hunyadi Péter zenekara, a gyermeknéptánc csoportok, a Cséphadarók magyar népdal és citera csoport, az új Muravidék citera zenekar, Zádravec Szekeres Ilona és Álladics Alexander versmondók adtak műsort. Záróakkorként Kiskata énekes lépett a színpadra, aki a Magyar vagyok című dalával, főleg miután csatlakoztak hozzá a gyerekek és a többi fellépő, könnyeket csalt a közönség szemébe. Az igazi ováció pedig akkor tört ki, amikor a két államelnök spontánul felment a színpadra, így módon is kifejezve elismerését a fellépőknek és tisztelegve az ünnep előtt. Tekintse meg a hidak adását az RTV 365 portálon is.